Szevasz főnök! Jöttünk tarhálni! A Food Not Bombs egy olyan globális kezdeményezés, ahol az önkéntesek kidobásra szánt zöldségekből és gyümölcsökből készítenek ebédet bárki számára. A budapesti szervezetnek minden hétvégén van akciója. Most itt vagyunk a Vásárcsarnoknál, ahol már el is kezdődött a begyűjtés. Alapvetően vegán kaját csinálunk, tehát hogy előfordult már a történelemben, hogy tojásos tészta került az akármibe, de alapvetően vegán. Azt is vihetjük? Tulajdonképpen amiből mi főzünk, mi logikailag beállunk az árus és a kúka közé. Valóban nagyon sokszor kifejezetten jó minőségű cuccot kapunk. Nyilván árulkodó neve van, ez egy amerikai kezdeményezés. Azt hiszem, hogy a 70-es években indult, úgyhogy az ellen volt egy ilyen protest, hogy így tök jó, hogy a mindenféle háborúra Amerikának végtelen pénze van, nem mondjuk a szegények, rászorulók megsegítésére meg nincsen. Először nyilván hát ilyen kis baráti társaság összeültek, megfőzték és aztán kiosztották. It's against the law to feed homeless! All your systems will crash one day and you will crawl to me! And all I wanted was food, and all I wanted was food, and all I wanted was food, and all I wanted was food. In liberal San Francisco, liberal San Francisco, liberal San Francisco, to be homeless is a fucking crime! Amikor ezt faleszék elkezdték még így a 2000-es évek elején, akkor ez már ilyen tök egyértelmű volt, hogy az egész európai szinten ez a pánkkal összefonódott, és ugye akkor még sokkal jellemzőbb volt a pánkok között a veganizmus, és akkor így összefonódott ezzel, hogy vegán maga a kaja, és ott, hogy először Európában azt hiszem a németek kezdtek el kivenni az utcára, tök egyértelmű volt, hogy hajléktalanoknak osztják. Annak függvényében, hogy miből mennyit tudunk összeszedni, alakult ki az, hogy milyen irányba megy el, hogy egy értelmes jó kaja legyen belőle. A nagy része az teljesen jó lesz egy gyümölcssalátához. Hát az, hogy hányan jövünk, az ugye nagyon változó. Ez van egy magja a dolognak, aki szinte mindig itt van. Itt semmi nem exkluzív klub, hanem organikusan azok vannak benne, akik aktívan csinálják ezt régóta. Elég sokféle ember van itt, ami azért tök jó, mert az ember kicsit így a saját burkából is úgy kilép, és olyan emberekkel találkozol, meg beszélgetsz, akikkel amúgy nem biztos, hogy úgy hozza az élet, hogy szóba állsz. Sokunk életében meghatározó az, hogy valami fajta ilyen, minek nevezzem, útkeresés keretén belül rátaláltunk erre a koncepcióra, és hát egyre inkább magunkénak éreztük meg, felelősséget éreztünk iránta. Én ott voltam 20 évesen, és abban a pillanatban valahogy így egyik hétről a másikra a teljes baráti társaságom kicsattant Londonba, és így gyakorlatilag senki nem volt körülöttem, és akkor kezdtem el járni az FNB-re, és így pótolta egyik pillanatra a másikra, hogy akkor mégiscsak van egy olyan közösség az emberek között. Aztán nagyjából mindenem onnan lett. Ma van egy zöldséglevesünk, jó sok fűszert raktam bele, hogy legyen valami íze, és hát ez meg egy ilyen indiai krumplis tészta. Van, aki jobban tud főzni, van, aki egy kicsit kevésbé. Körülbelül olyan 6-8 ember váltja egymást a séfkedésben. Tehát mindenkinek megvan a tapasztalata hozzá, szóval, hogy olyan ételt készítünk, amit mi is szívesen megeszünk. Meg arra is figyelünk, hogy tehát ne adjuk ugyanazt, tehát hogy azért nem mindig rizses ételt adjunk, meg nem mindig mondjuk currys ételt adjunk, tehát hogy próbáljuk variálni így az ízvilágot, amennyire lehetséges. És hogyha kész van, akkor hát ha nem is így konkrétan együtt, hanem aki éhes, akkor ilyen kisebb-nagyobb társaságokban le szoktak ülni enni persze, mert hát közösen főztünk, meg az emberek itt vannak egész nap, akkor azért nyilván, tehát hogy ez az étel a mindenkié is. Tehát, hogy azt azért tudni kell, hogy itt nem az van, hogy kifejezetten a rászorulóknak, hanem aki kér, az kap egy tál ételt. Csak hát Magyarországon a rászorulók állnak a sorba. Mi szeretjük azt mondani magunkról, hogy nem vagyunk charity, és ezt így nehéz úgy kihangsúlyozni, hogy minden vasárnap azért 100-120 rászorulót megetetsz. Az, hogy mi maradék zöldségekből főzünk, az szerintem egy ilyen tök nagy ütő dolog, hogy nem azon, hogy adjatok sok pénzt, hogy vegyünk sok zöldséget és csináljunk sok kaját, hanem abból főzünk, ami van. Kicsit ilyen környezettudatos, pazarlás ellenes
dolog ez, ami nyilván nincs nagy dobra verve, meg nincsenek hatalmas plakátjaink arról, hogy ne dob ki, de mondjuk aki idejön, esetleg így találkozhat azzal, hogy mondjuk van egy paradicsom, ami már nem a legszebb, és azt lehet, hogy tök sok ilyen önkéntesünk volt, hogy ezt már otthon kidobná, de hogy akkor itt így ráeszmélnek emberek arra, hogy ez még tök jó használható, tehát a lecsó az sok mindent elbír. De amit megfőztünk meleg étel porciózva, és a borárosról megmarad, az megy egy hajléktalan szállóra egyenesen. Így van, tehát mindennek van helye abszolút. Sőt, amit egyébként, hogyha a nyers cuccból valamiből valami sokat szedtünk össze, ami már nem megy bele az egyik ételbe, akkor azt szépen kiválogatva egy közeli tanodának szoktuk odaadni. Nagyon gyorsan kialakult benne az érzés, hogy basszus, akkor van egy felelősséged, hogy ide szoktattál igazából az annyi rászorulót, akik számítanak erre, hogy minden vasárnap innen lesz a kajájuk. Úgyhogy szerintem az így tök természetesen kialakult, hogy itt felelősségünk van ezekért az emberekért valamilyen szinten.